Csak hogy el ne felejtsem. Srác! Hát mit is fogunk csinálni mi itt? Remélem ugrani. Tehát egy tandemugrás, ez 4000 méter jobb esetben. Valamilyen alkalomból történik ez, vagy csak úgy kitaláltuk, hogy... Kitaláltuk. Már régóta ezt szeretem. Jó van, tudod milyen lesz az ugrás? Remélem élvezetes és bulis. Zsír nem lesz. Csak egy sima mezőugrás. Nem, figyelj, Lóri elmondott minden, neked egyetlen egy dolgod lesz. Ide belenézel, szórakozunk, jó? Bármit csinálsz, pacsizunk, integetsz, szórazod a metálvillákat, bármit. Úgy van szarva. Jó? Okay, nagyon bulizunk. Be van szarva. Dehogy? Be van szar? Biztos, hogy be van szarva? Nincs, én biztos vagyok benne, hogy nincs betolva. Once again, be young and old because it's all to find more time. Then it's a Grammy on the tip of hip hop. What is it before you hold? We got the drop on you. You're through, so don't try and copy the style of those you chose to oppose because you're sloppy. Shut the noise at the front door. Cause just last week you said it just like Faith No More. Zolikám, kicsivel 1000 méterről. Hogy érzed magad? Elég még kevés? Menjünk még? Szólunk a Picsi. Menjünk még! Figyelj, menjünk még. Izgi? Van már? Egy pici. Jó, van az egészség. Több ne legyen. Figyelj. Nem lesz ez, kincs sem.
Nagyon király volt. Srác, csapjál bele az Olikám! Igen, király volt. Jól mozogtunk a levegőben. Ügyi voltál. Na, első szójogán vélemény? Zsír. Jól van, jól érezted magad. Szabad esés, hogy tetszett? Igen, király volt. Hát srác, így repül egy versenyautó is. Csapjál be egy sört akkor, ez hidd el, hogy segít. Jó van, jó lett ez, így hoztuk ezt még. Igen, jó volt az a szabad esés.